Terejvi Krisztinával pedig. Igen, de közben valaki én ezt megértem a Nikinek, hogy és elkapta. Látod? Mondta. Tudtad, hogy kinek kell dobni, mert a Niki azért elég profi ebben. Megvan. Jó, így van. Tehát akkor Terejvi Krisztina készít nekünk palacsintát, így van, azt is fel lehet dobni, Tamara is. És Tamara kislánya is. Igen, az nem, hogy eldobtam egy tojást. Nem, van jó, elég. Van elég, jó. Elkaptuk, tehát még megvan. Ez a palacsinta mitől lesz más, mint a többi? Alapvetően ez egy, a tészta, ez egy hagyományos amerikai palacsinta tészta lesz, viszont abban lesz különleges, hogy rengetegféle krémet, feltétet fogunk rátenni, ugyanis, hogyha elkészítünk egy alaptésztát, akkor azt számtalan módon lehet variálni, igen. Ez még nincs benne a köztudatban, tehát alapvetően az amerikai palacsintát mézzel leöntjük, gyümölcsökkel megszórjuk, és így fogjuk. Hát igen, sok cukor, sok édesség, átesszük, és azért kész van. Viszont én azért kiszúrtam. Tehát a juharszirupos, békönös, tojásos elsőre furcsán hangzik, de ha az ember megkóstolja, akkor hát ettél már ilyen? Úristen, de finom. Nagyon finom. Tényleg és rálátok itt a sonkára és a lazacra, az olyan a füstölt lazac. Igen, az mi lesz a sorsa? Megeszem nyersen, vagy ezt is bele szeretnéd tölteni a palacsintába? Bele lehet, egyébként a tésztába is keverni, de mi most nem fogjuk belekeverni, hanem fogunk rá tenni egy joghurtot, és úgy fogjuk a palacsintára. Kezdjük el, mi az első lépés? Nyugodtan kezd el összekutyulni, kavarni. Okay. Nem tudom, én addig ellenőrzem itt ezt a csokit. Jó. Hoztál csokit is? Hoztam csokit is, igen. Jó. Megnézem, hogy ez jó-e. Ez jó lesz. De azért mondjuk gondolom, Tamara is ebben otthon van. Igen, sokat ő kibontja a sütőpolt. Igen? Sokat vagy a konyhában? Jól jön egyébként egy ilyen kis szorgos kéz. Ki kellene ebbe mérni 600 g lisztet. Ránézésre ki tudom mérni. Menni fog Krisztián. Vagy kapcsolod be. Jó, alapvetően az amerikai palacsintának a titka. 600-at? 600-at, igen, igen. Hogy sütőport teszünk bele, ugyanis a sütőpor, amikor folyadékkal elegyedik, akkor légbuborékok keletkeznek, és ez fogja megemelni a tésztát. Nagyon messze olyan vagyunk a 600-tól. Hát lehet nagyon bőven önteni, az tudod, egy kiló 6, körülbelül. 0-0. Tényleg? Aha. Az a baj, hogy százasokat nem nagyon ismerem meg. Még egy kis segítséget, hogy fel kellene ütni néhány 20 000-es tételekbe, mert abban jobb a Krisztián. Igen, a Deák felét jobban bírom. Hát kevés lett a lisztünk, csak szeretnék szólni. Igen, semmi baj. Csináljuk fele, picit, fele annyit nem, csináljuk. Úgy kell, hogy 4-20, kicsit megnyomom, 600, most 600. De ne, a felét használjuk. Nem, tök jó, 600. Nem kellett volna bele, de jó így. Ugye? Most elrontottál. Nem tudom elrontani. Próbálok sokszor sok mindent elrontani, de még nem sikerült. Igen? Jó. Mi a következő? A fél csomag sütőport kellene belementenünk. És honnan fogjuk tudni, hogy lesz 600? Nyugodj teszünk meg. Még én majd pontosan tudom, hogy lesz 600. 4.25-nél megálltam. Tejföl, vagy mi az? Nem, ez natúr joghurt, de kell ez a tál még nekünk. Már adom is. A nedves hozzávalókat, ezt el kellene keverni. Tegnap én gyúrtam, most te keversz. Jó. Tessék. Keverem, mondjuk kavarom. Neked könnyebb a dolgod. Ennyi. Tehát okay, a nedves hozzávalókat, azokat tej? Külön kell összekeverni, majd jön be. Jó, felütök ehhez négy. Négyet? Négyet, igen. Nézd meg, só. Krisztián, ne bízd, én már láttam, hogy csinálják. Jaj, a tojást? Miért? Hát belerakod a héját. Nyugodj már, de hogy van benne? Nincs, tényleg. Látod? Látom. Kettő. Figyelj, kitakarít utánatok a konyhában? Itt és ott. Én szoktam egyébként. Te? A konyhában már mondtam, hogy mindig én tartózkodok. Igen, mi a következő? Itt hagyd törölj meg a kezemet. Jó, beletesszük a natúr joghurtot, igen. Igen. Hú, de gusta. Se. Majd mindjárt összekeverjük, jobb lesz. A vajat. A vaj. Olvasztott. Igen. Vaj. Ezt így is lehet, hogy mindent egyszerre beleteszünk, de egyébként én... Igen. Majd én keverem, jó, kavarom. Egy kis papírtörlő, és igen, akkor már mindjárt neked is jobb lesz. Igen. Köszönöm. Ez mást akkor nem tett, nem tettünk hozzá cukrot, semmit, ugye? Egyelőre még nagy, nem raktunk bele cukrot. Nagy, de kis cukit hevered, jaj, nagyon cuki. A cukrot majd a liszthez fogjuk rakni, de nem sokat, csak egy... Mennyit? Egy érzésre, így. Jó, ezt a nézőink is látták, ezt a mértékegységet, az érzés mértékegységét. Krisztián, ez az életben nem lesz így meg. Mit ráraktad a hasadra? Hát már használom. Igen. Ezt tovább keverjem még? Jobbra vagy balra? Van jelentősége? Nem, nincs jelentősége. Nincsen, nem. Sejtettem. Szépen összekeverjük. Krisztián megcirógatta neked. Hova tegyem a tejet? Ezt kellene, a folyadékot kell összekeverni a száraz alapanyagokkal. Na kezdjed keverni. Lassan csinálj. Csinál, de nem érünk erre rá. Krisztián.
Hát figyelj, most komolyan, teret nem hagysz nekem. Egy nap alatt akarsz palacsintát csinálni, vagy 10 perc alatt? Te az előbb simogattad ezt a krémet, csak ez szóval. Nem igaz, rosszul láttad. Ezzel is megvolnánk. Add ide, légy szíves a másikat. Mit, ezt? Igen. Jó, igen. És akkor ebbe fog belemenni a tej. Fogd el egy picit. De ebben az a jó, hogy én majd ki fogom tudni kótolni. Izomból. Nem kell izomból főzni. Na, adod, meg összekeverem. Bocsánat. Sose főzünk. Figyelj. Ezt lenyalod? Nem. Ez csak igen. Így kell. Látom. Nagyon jó. Figyelj, vissza akarod kapni? A következő beszélgetésre hozd már magaddal. Nem, nem kell. De én már össze is kevertem, és is van csomómentesre. Csomómentesre, igen. Ez egy kicsit sűrűbb lesz, még teszek majd bele egy picit, ugye azt, tehát, hogy meglegyen a 600 gram. Elárultuk már a nézőknek, hogy Várkonyi Andi lesz az új műsorvezetője a Fennmárom Cafénak. Na, kíváncsi leszek egyébként, hogy Várkonyi Andi tud-e főzni, és hogy be tudja majd itt bizonyítani itt a Fennmárom Caféban, hogy ő mennyire ügyes a konyhában. Mert beszélni tud, egyébként, hogy beszélni hogy nagyon tud.